Ebben a videóban megmutatom, hogyan használjuk a szemes szerelőpálcát. Tulajdonképpen ugyanúgy, mint a fejest. Annyi a különbség, hogy ezt nem csak egyik végén tudjuk hozzá kapcsolni valamihez, hanem mindkét végén. Tehát sokkal több lehetőség van benne. Szerelőpálcára felfűzzük azt, amit terveztünk. Ez lehet gyöngy, köztes, gyöngykupak, vagy bármi, ami van lyuk és felfűzhető. Ezután a pálcát, vagy a felfűzött gyöngy fölött meghajlítom, így 90 fokba. Arra figyeljünk, hogy az előre elkészített hurok párhuzamos legyen a hajlításunkkal, tehát egy síkba essenek. Ezután egy kúpos fogóval ráfogok oda, annyira a hajlításhoz, a lehető legközelebb hozzá. Majd a pálcát meghajlítom a fogó körül. Egészen addig, amíg nem találkozik a másik drót véggel, ami a gyöngyből jön ki. Ezután a szabad drótvéget levágom, amilyen közel csak tudom. Mindni. És el is készült a szemes szerelőpálcából az elemünk. Készítek még egyet. Mondjuk egy ilyen gyöngyből. Tehát, akkor még egyszer megmutatom. A gyöngy fölött meghajlítom a szerelőpálcát 90 fokba. Így. Lehetőleg párhuzamosan az eleve elkészített hurokkal. Ezután a szabad drótvéget körbe tekerem a kúpos fogó körül, amíg nem találkozik a másik drótvéggel, és ott levágom a felesleges szálat, amire most nincs szükségünk. Na. És kész is van a következő elemünk. A karikát ugyanúgy nyitjuk ki, mint a szerelőkarikát, vagy bármely más hurkot, azaz oldalra húzzuk, hogy csigabigánk legyen. Majd belefűzzük a másik elem hurkos részébe, és a hurkot visszazárjuk. Így ne. És kész is van. A láncunk első két szeme. Ezt mindaddig ismételjük, amíg el nem érjük a kívánt hozt. Majd a végére kapcsot teszünk, szükség esetén lánchosszabbítót, és el is készült az egyedi ékszer. Egyéb felhasználási módjai, például rárakhatjuk mondjuk egy fülbevaló alapra, akár így, hogy többet magával, tehát több gyöngyöt egymás alá, vagy a gyöngy alá még láncot, vagy bármit, ami eszünkbe jut. Tehát az a lényeg, hogyha fejesből készítenénk, akkor csak ilyen egyszerű logót tehetnénk rá, viszont ha szemesből készítjük, akkor azt még további elemekkel bővíthetjük. A legalsót már nem muszáj szemesre csinálnunk, oda megfelel a talpas is, hogyha abban már nem szeretnénk többet rögzíteni. Ezen kívül, amihez én még használtam, például
ilyen virág gyöngybe szerelőpálcát, szemes szerelőpálcát tettem, és arra fűztem fel a láncokat, aminek a végére egy-egy ásványcsipszet tettem. És ez így néz ki. Ezt ugyan nem szerelőpálcával készítettem, de ezen is jól látszik a hurkolás, ahogy a hurok elemek egymáshoz kapcsolódnak. A legalsó pedig már nincsen hurok, mivel ott már nem volt rá szükség, nem bővítettem további elemekkel. Aztán mutatok egy karkötőt is, ami szintén ezzel a technikával készült, hogy mindkét végén hurkos, ugyanez drótból készült, és biztonsági hurok van rajta, de az elf ugyanaz, tehát mindkét végén szemes elemekből raktam össze. Tehát az alapvető szabály, szemes szerelőpálcát akkor használjunk, hogyha az elemet további szemekkel szeretnénk bővíteni, további elemekkel, vagy hozzá akarjuk kapcsolni valamihez.